Sok szeretettel köszöntök mindenkit! Látható, hogy egy nem mindennapi autóban ülök a mai adásban. A Gablini Kft. Egyik zászlós hajója, a Lotus márkának, egy korszakának az utolsó darabja. Ez az Exige 410 Sport. Ebből az autóból már 2 darab van csak raktáron, és ilyenből több nem is fog készülni. Ez egy legenda, tehát aki megteheti és szeretné, mindenképpen ajánlom, hogy jöjjen el, nézze meg ezeket az autókat, mert a Lotus ilyet többet nem fog gyártani. Egy komoly korszakváltáson van túl a gyártó. Az 50-es években alapult, manufakturális gyártással, és egy szempont volt, a vezetési élmény mindenek felett. Itt nem számítottak azok a modern technikák, mint navigáció, mint rádió, és így tovább. Itt a tükörben a kompresszornak a wastegate szelepét látom működni, és minden arra vezet rá, hogy az autó azért készült, hogy én élvezzem a vezetését. Aki beleül egy ilyen autóba, az meg fogja tapasztalni, aki pedig ült benne, soha nem akar kiszállni. Hiszen ez az érzés, ez mindent megér, és szavakkal nagyon nehéz elmondani. De beszéljünk egy kicsit a Lotusról és a Gablini Kft-ről. Ugye Magyarországon mi vagyunk a típus forgalmazója, és egy fantasztikus korszakot él most a Lotus, hiszen manufakturális gyártásról áll át egy komoly sorozatgyártásra, tulajdonosváltás is történt, és hát nem is olyan sokára láthatunk egy olyan Lotust is, ugye a változás jegyében, amit említettem, ami már nem sportautó lesz, hanem SUV, és nem belső égésű motorral lesz hajtva, hanem villanymotorral. Ezek a változások itt mind a szemünk előtt zajlanak, és hülyen visszatükrözik azt, ami az autóiparban egyébként is napjainkban történik. Ezért nagyon hangulatos és nagyon jó ebben az autóban ülni, hiszen egy korszak lezárásaként, méltó lezárásaként tekinthetünk rá. Egy egyéb példát is mondanék erre a változásra egyébként, hogyha visszatekintünk egy 25 évet, akkor a Blockbuster, mint nagy amerikai videókölcsönző szolgáltató virágkorát élte, és számtalan üzlete volt. Ez a cég, ez a 2000-es évek közepén csődöt jelentett, hiszen egy olyan változás érintette az iparágat, hogy minden online irányba ment át, és gyakorlatilag a mai napon a Netflix minden ilyen igényt kielégít. Ezzel nem azt akarom mondani, hogy ezek az autók már nem használhatóak, hanem azt akarom mondani, hogy egy kincs, aki egy ilyet birtokol, hiszen többet nem fogunk gyártani belőle. Többet nem fogunk kapni, jelenlegi készletünk 2 darab, ezeket meg lehet tekinteni, el lehet vinni. Akkor most induljunk is el egy versenypályára, és nézzük meg, hogy mit is tud a Lotus Exige 410 Sport. Megérkeztünk a pályára, ide Zsámbékra, a Driving Camphez. Itt az autó igazán otthon érzi magát, és itt mutatja meg azt a semmihez nem mérhető vezetési élményt, amire ezt az egész járművet annó megálmodták. Érdekesek ezek a részletek, ahogy itt kint állunk az autó mellett. Látható ez a tükör, ez 25 éve is így nézett ki. Az első Elizen is ugyanilyen tükör volt, és hát teljes sziluett, amit látunk, ez egy időtálló és remek konstrukció. Beszél róla, hogy ez az autó, ez egy pályára termett sportautó. Amiről már említést tettem, hogy egy igazi sportmotor, eredetileg egy Toyota 2 GRFE motor, ami önmagában
kevés lett volna, ezért a Lotus mérnökei egy viszonylag nagy kompresszorral látták el, amit a középső tükörből szépen láthatunk, illetve ennek a wastegate szelepe is ott található meg. Nézzük is meg ezt egy kicsit közelebbről, hogy mi az, ami egy Lotus-Lotusszá tesz. Ugye ez a motorháztető, ez karbonból van ezen a felszereltségi szinten, ugyanúgy, mint a Cup verziókon. És hát itt látható maga a kompresszor a motor tetején, illetve a wastegate szelep, ami tükörből is nagyon jól látszik, és pontosan úgy viselkedik, ahogy a járművezető a menetdinamikát szeretné. Az autónak a motor és hajtás elrendezése igazi vérbeli sportautóra utal. A motort ugye itt az ülés mögött találjuk, ahogy mutattam, és természetesen a hátsó kerekek kerülnek általa meghajtásra. Ha megnézzük közelebbről az autónak a kerekeit, látható, hogy a hátsó kerékméret picivel nagyobb, a gumik szélesebbek, hiszen ez egy vérbeli sportautóhoz méltóan egy hátsó kerékhajtású jármű. A motor is a vezető mögött található, és ez egy olyan optimális súlyelosztást tesz lehetővé, amitől ez a vezetési élmény még kiemelkedőbb lesz. Nagyon fontos megemlíteni, hogy a Lotus alapfilozófiája az a könnyű tervezés, tehát minél könnyebb egy autó, annál jobb a vezetési élmény, és nem kell hozzá 6-700 lóerő. Ez az autó, ez egy 410 Sport, 416 lóerős és 420 Nm-es Toyota motorral rendelkezik, ahogy említettem, és ez lehetővé teszi azt, hogy 0-ról 100-ra 3,4 másodperc alatt fel tud gyorsulni. Ami még a kis tömegnek köszönhető, az az, hogy az AP Racing fékek és a Sport Cup 2-es gumik nem kopnak olyan mértékben, mint mondjuk egy nagyobb sportautónál, egy nagyobb tömegű sportautónál, akár egy Nissan GT-R-nél, hanem ezt többször is felhasználhatjuk több versenyzés során, és ezáltal nyilvánvalóan gazdaságosabb is ennek a használata, már amennyire ez szempont egy versenyautónál. Mitől ilyen könnyű ez az autó? Ez a jármű egy teljes aluvázas, ragasztott aluvázas karosszériával készül, amelyre műanyag és ennél a felszereltségnél nagyon sok karbonelem csatlakozik. Ezeknek a tömege köztudottan alacsony, és nagyon érdekes szerkezeti elemeket látni, akár a küszöbön, akár a zsanérokon, amelyek a gépháztetőt, illetve az ajtót tartják. Ezeknek az összessége egy biztonságos, könnyű és merev karosszériát tesz lehetővé, ami elengedhetetlen egy jó pályaautónál. Itt vagyunk a pályán. Az időjárás nem a legjobb barátunk, elég gyorsan átváltott havazásba napsütésből, de az autó így is nagyon élvezetes, adja azt, ami elvárható tőle, hiszen ez egy versenypályára született autó, és hát kőkemény sportautó érzése van benne az embernek, ahogy a kanyarba benn marad, még ilyen tapadási viszonyok között is, az egészen elképesztő, és bármilyen helyzetben is van, épp az ember mosoly csal az arcára, mert erre született ez a jármű, hogy pályán éljen, és ezt meg is teszi, annyira látható. Az utastér egy vérbeli munkahely egy igazi versenyző számára. Láthatóak azok az alumínium strukturális elemek, amikről beszéltem, itt például középen, illetve ahogy megnézzük a beszálláskor ülőfelületként is használható merevítőt, ezek mind körülölelik a járművezetőt, és egy nagyon biztonságos utascellát alkotnak. Nagyon érdekes, és mindenki számára csodálatra méltó ez a váltókar, ezzel a kulisszával, aminek minden részlete látható. Ez mutatja azt, hogy ez egy igazi versenyautó, nem rejt el semmit, minden benne van, és mindent megmutat. Ugyanez elmondható a pedálokról, alumínium pedálokat találunk benne, és a kormány természetesen szervó nélkül készül. Egy jó pár kör után megizzad az ember, mert itt tényleg dolgozni kell az autóval. Nincsen szervó, versenyzési üzemmódban, nincsen menetstabilizátor, tehát mindent megkapunk, amit egy versenyautótól, egy pályaautótól szeretnénk. Természetesen, mint egy jó sportautónál, a futómű itt is több szintben állítható. Az alapbeállítással sem rossz az autó, de hogyha a versenybeállításokat alkalmazzuk márkaszervizünkben, akkor onnantól kezdve egy még keményebb, még közvetlenebb, még direktebb autóval tudunk a pályanapokon részt venni. Ami egy másik előny, azon túl, hogy ez egy vérbeli sportautó, hogy nem kell trélerezni, hiszen a városban ugyanúgy lehet vele közlekedni. Természetesen nem ez lesz az embernek mindennapi autója,
de azt a gondot leveszi a váról, hogy hogyan jusson el a pályautó a kiszemelt versenypályáig. Nagyon fontos, hogy ebből, az Exige-ből már nem gyártanak többet. A Bablini Kft-nél nálunk 2 darab érhető el belőle, és ezek az autók egy lenyomatai egy kornak, aminek most vége szakad. Ennek megfelelően, aki egy ilyen pályaautóra és egy egyedi, soha vissza nem térő modellre vágyik, javaslom, hogy látogasson el M3-as szalonunkba, és tekintse meg a 2 autót, hiszen ezek ezt a korszakot lezárják, és innentől más és más filozófia szerint készült autók fognak érkezni. Nagyon köszönöm a figyelmet, ha még nem tették meg, iratkozzanak fel YouTube csatornánkra, és kövessenek minket Instagramon, Facebookon és social media felületeinken. Ha bármi kérdés felmerül az autóval kapcsolatban, vagy esetleg további témaigény merülne fel, azt itt lent kommentben jelezzék. Viszontlátásra!